Látnok, búgtam, szörnyű látnok, ördöglégy, madár vagyátok, hogyha Istent úgy félsz, mint én, s van hited, mely égre száll. Mondd meg egy ászterhes órán, messzi mennyben vár-e jó rám? Angyal néven széplen órám, kit nem szennyez földi sár. Átölel még széplen órám, aki csupa fénysugár? Szólt a holló, soha már. The Unluckiest Man. Karácsony. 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 Mondom, karácsony! Hogy mit mondtatok? Még csak november van. Várjunk. Most van advent első vasárnapja, és én imádom a karácsonyt. Ja, tudom, várjak még egy jó bő 4 hetetre. Amúgy jut eszembe, ti mit kerestek itt? Ja, hogy már rég jelentkeztem, és rég volt játékbemutató. Hát, tudjátok, karácsony! Üdv internetlakók! Brandus ismét jelentkezik egy videójátékbemutatóval, méghozzá egy indie csomagét hoztam el nektek. Éreztétek már magatokat a világ legszerencsétlenebb emberének? Persze, hogy nem nyertél a lotton, elment előtted a busz, a vonat mondjuk csak egy óra múlva jött a következő. Megint nem nyertem meg a gamer gépre valót. Nincessen belé. Hát igen, ezek is szerencsétlenségek, de tudok ennél szerencsétlenebb embert is. Mégpedig a következő játékunk főhősét. A The Unluckiest Man egy indie fejlesztésű játék, igazi indie csemege. Innen is hatalmas kalapemelés a készítőnek, George Remus P-nek, mivel a Steam kommentekből értesültem, pusztán a szabad idejéből készítette a játékot, egyedül a narrációban volt segítsége. Jelzem, erősen spoileres lesz a mai videóm, hiszen ilyen rövid játékról fizikai képtelenség spoilermentesen beszélni. Az egy másik műfaj. A játék idén október 27-én jelent meg, tehát elég friss hús a piacon, és a történet viszonylag egyszerű, az örök klasszikusokhoz nyúl, vagyis az ördög megpróbálja megszerezni egy szegény, ám jóindulatú ember lelkét. Nekem az egész atmoszférából rögtön Poe, a holló ugrott be, és valóban sok helyen megjelenik a madár, a holló az elmúlás szimbóluma a legtöbb kultúrában. Lélekvívő madár, amely a két világ, az élők és a holtak világa között képes haladni, érintve ezek határait. Több mitológiában az istenek küldötteként érkeznek az emberekhez, a mesékben, mondákban különös sötét aura lengi körül őket, még akkor is, ha élelmet hoznak vagy figyelmeztet a közelgő veszélyre. Ezen dolgok miatt titokzatos, kettős lénynek képzelték az elmúlt korok emberei, még az is előfordult, hogy megjelenése félelmet ébresztett. Ezt a komor hangulatot nagyon jól megragadja a játék. Az apró részletekben érződik Dragomir szomorúsága és összeomlása, hogy elvesztette hőnimádott feleségét, Katrinát. A játék a feleség halálával indít, innen vesszük át az irányítást. A gyászoló özvegy felaláboljon kísértetként a házban, az olyan apró részletek teszik teljes az élményt, hogy beléptünk valakinek az életébe, mint az asztalon gőzölgő leves, amit még szerettek volna együtt megvacsorázni, a halmokban álló könyvek, az itt-ott megtalálható levelek, vagy a vödrök a nappali közepén, mert a fény még mindig nem javította meg a tetőt és beáznak. A megtalált levelekből kiderül, hogy Dragomirnak nem volt pénze orvosra. 5000 koronát kellett volna fizetnie, vagy hogy tartozik a főbérlőjének. De vannak újságok a játékban, amikből megismerhetjük a helyi pletykákat, hogy egy nő megölte a férjét és a kertben próbálta elégetni a testét, vagy hogy egy férj megcsalta a feleségét a helyi pappal, és ebből botrány kerekedett. Sok-sok apró részlet, mely hozzáad a játékélményhez. Történetünk alaphelyzetéből jól látható, hogy Dragomir egy szegény, ágról szakadt ember, aki a koldusbot közelében jár. Az ördög ráijeszt a temetetlen felesége szellemével, ezért minél előbb igyekszik megszervezni a temetést a számára, hogy a lelke megnyugodhasson. A helyi temetkezési vállalkozó nagyon magas összeget határoz meg egy egyszerű temetésnek, 10 000 koronát,
Az előbbi összegekből jól látható, ha lenne ennyi pénze a főhősünknek, kifizette volna az orvost és az otthonukat is. Először megpróbálja eladni az egyik legkedvesebb emlékét, amit a feleségétől kapott, az írógépét. De a pökhendi, pénzsóvár vállalkozóban szemernyi emberség sincs. Dragomir végső elkeseredésében kirabolja a postakocsit, amiben egy hölgy által összegyűjtött adományok vannak az árváknak. De ez is csak 9500 korona. A vállalkozó ennek fejében egy használt koporsót ajánl fel Dragomir feleségének. És itt pattan el a húr a főhősünkben, felforgatja fenekestül a világát, bosszúból felgyújtja a vállalkozó üzletét és kirabolja. Végül megkapja a feleségének a vágyott temetést, de milyen áron? Maga a játékmenet erősen lineáris, tehát nem tudsz kilépni a történetből. Ha nem azt csinálod, amit a készítő kitervelt, akkor megakadsz, nem enged tovább lépni. Nincs más megoldási lehetősége a feladványoknak, például a postakocsi helyett szívesebben raboltam volna ki a postát, aminél a lakat jelzett is, hogy esetleg valahogyan be lehetne jutni, de nem találtam olyan eszközt, amivel engedte volna. A pajszerrel csak és kizárólag a postakocsi törhető fel. Pedig a valóságban szerintem egy sima lakatot könnyebb lenne leszedni vele. Nem tudsz besétálni az alagútba vagy a templomba, addig, amíg végig nem vitted az előzményeket, pedig szívesen felfedeztem volna. Semmit nem vont volna le a játékértékéből, ha előbb mehetek be. A jelenetek nem skippelhetők, ezzel is nyújtva a játékidőt, amúgy nélkülük 10 perc lenne az egész, és nincs biztonsági mentés, nem mintha kellene ehhez a nyúlfarknyi játékhoz, de mégis biztonsági érzetet ad, hogy nem kell mindig mindent előről kezdeni. Továbbá egy kis történelmi anakronizmus gyűjtemény, a játékot a hangulata alapján az 1800-as évek vége, 1900-as évek elejére tenném. A történet szerint Romániában járunk, az első automobilt 1886-ban jelentették be a szabadalmi hivatalba, ami még egy egyszerű lovaskocsi volt motorral hajtva. A játékban lévő forgalomba került jármű kb. 1910-es, ekkortájt jelent meg Romániában is, plusz-minusz 1-2 év. Vagyis a legjobb szándékkal is még az első világháború előtt vagyunk. Bocsánat, de a történelem barbár kibújik ilyenkor belőlem, és engem zavar, ha az apró részletek nem stimmelnek, ki tud zökkenteni. Szóval a szoknyahoztól a hölgyön még el tudok tekinteni. Bár ilyenkor még nem volt ismert az éppen térd alá érő szoknya, hiszen az csak a világháború körül rövidült meg, amikor a nők is munkába álltak a háttérországokba, de hagyjuk. Ugyanakkor a korona idegesített a legjobban. Románia pénzneme 1867. április 22 óta a lej, de már a 17. században is lej volt ilyen-olyan formában. A koronát 1927-ben vezette be Magyarország, és az osztrák-magyar monarchia pénzneme volt. Persze ettől járhatunk Erdélyben, de Erdély ekkortájt még Magyarországhoz, a monarchiához tartozott. Trianon 1920-ban volt, utána viszont szintén lej a fizetőeszköz, és nem korona. Vagyis a legjobb szándékkal sem tudom a koronát Romániához fűzni az adott korszakban, hiszen Erdélyt még a korona bevezetése előtt csatolták el. A pénz nagyon kiugrasztott a játékélményből, mivel végig a narráció Romániát hangsúlyozza, maradjunk abban, hogy az nem erdélyi terület, és akkor a nyelvhasználat teljesen helyes a játékban, csak a pénz nem és a hölgy ruhája nem stimmel. A történelmi pontatlanságok azért is szomorúak, mert a fejlesztők, a Darkania Works román telephelyen rendelkezik. De mivel egy személyes stúdió abszolút megbocsátható, hogy nem ért mindenhez, én sem tudok zenét szerezni vagy programozni. Ugorjunk is a pozitívumokhoz. Most, hogy jó magyarként kiborogtam magam az előzőeken, kifejezetten üdítőek voltak, viszont a Romániát hangsúlyozó elemek. Jártam pár éve egy Erdély és környéke csillagtúrán, és emiatt románok lakta területen is. Halkan megjegyzem, nincs bajom velük, mindenki másként látja a történelmet, és ez szíve joga. Ami rögtön a játék elején beleringatott a román ortodox világba, a szentképek. Igen, a haldokló szobájában a mini oltár és a szentképek. Ekkora számomra gicsparádét az ortodox egyháznál láttam. Ez a minden aranyozott vagy aranyat utánzó festmények, ez az íteresen futja, de a glória csillogjon, villogjon, az ábrázolásmód, a rajzok egy az egyben a romániai bazárokra és templomokra emlékeztetett. Nagyon eltalálta a vallásos túllihegést a készítő, imádtam ezt a precizitást, a zeneválasztás csillagos ötös, hihetően a korhoz tartoznak, a gramofon és a fonográfok, a pénztárgép mind-mind a korszakot idézik. A textúrákért szintén nagy pacsi. Egyedül a leves lógott ki, ugyanakkor, ahogy a fán megcsillan a gyertyafény, vagy az eső csillog a kövön, szintén remekül megoldott, látványos és hangulatos. A kovácsolt vaskapu, a címer a ház homlokzatán, és meg annyi apró részlet. A kárpitok, a lámpások mind-mind segítenek beleringatni magam a játékba.
Külön tetszett a tenger textúrája, hogy olyan részekre is gondot fordított a készítő, ami nem tartozik a játéktérhez, és nem sok mindenki fogja megkukkolni a felületet, ahogy az is tetszett, hogy a játéktéren kívül eső épületek sem élettelenek, így valahogy mégis teljessé válik az élmény. Összességében hangulatos játék, az aprócska easter egg-ek, mint például a temetkezési vállalkozó cégére, vagy a töklámpások mosolyt csajnak az arcomra. A játék számomra 10/9, mert nagyon rövid, és szívesen időztem volna még a világában. Továbbá egyáltalán nem értem, hogy a Steam könyvtára miért sorolt a horror kategóriába, lehet pillanatnyi elmezavar a rendszer részéről, mivel inkább misztikus rejtélybe sorolnám, az egyetlen szellem jelentettel számítva inkább volt komor, mélabús, semmit ijesztő. Illetve inkább egy lineáris történetmesélésnek nevezném, hasonlóan a Memoir Bluehoz. Itt is egy történetet mond el a készítő a babonákról, a hiedelmekről, az emberi természetről. Ezeket a típusú játékokat én mindig nagyra értékelem. És hogy mi a történet vége? Dragomir megváltozik a temetés után, érdektelenné válik, és még a siket koldusba is belerúg. Jégé fagyott a szíve. Az ördög ezt a pillanatot akarja megragadni, hogy üzletet kössön vele a lelkére. Ám a sors, az őrangyalok, vagy te maga Isten közbeszól, miközben a koldus az útest közepén próbálja összeszedni a szétszórt vagyonát, egy autó közeledik. Dragomir hiába kiabál neki, hogy vigyázzon, hiába dudálnak neki, hogy a csúszós úton már nem tudnak megállni. Szegényke nem hallja. Dragomir a koldust félrerökve feláldozza magát, hogy megmenthesse a szerencsétlen életét, nem is sejtve, hogy ezzel a saját lelkét mentette meg. Felülírva az elmúlt éjszaka eseményeit, jóvá tette a bűneit azzal, hogy megmentett egy életet. Az ördög dohogva távozik, dolga végezetlenül. Oké, mégiscsak 10/10. És hogy mi ebből a tanulság? Az ember nem eredendően jó vagy rossz, hanem a körülmények alakítják a sorsát, néha evezni kell az árral, nem tehetsz mást. De mindig vannak pillanatok, amikor változtatni tudsz, amikor jót tehetsz. Ne félj megragadni a lehetőségeket, nem tudhatod, mit hoz a holnap. Élj, szeress és tégy meg mindent, ami a módodban áll, hogy segíts a nálad kevésbé szerencséseken. Nincsenek igazi hősök köppenyben, és nincsenek velejéig gonosznak született emberek. Mindannyiunkban van egy csipetnyi jó, és egy csipetnyi rossz. Csak rajtunk áll, hogy melyik utat választjuk. Dönts be látásod szerint. S fenn a csöndes szobron ülve, az a holló egyedül, szót tagolta, mint lelke ebbe volna öntve már. Nem nyílt másig ére ajka, nem rebent a toll se rajta, s én szólék, alig sóhajtva, majd csak elmegy, messzi száll. Mint remények, mint barátok, holnap ez is messzi száll. S szólt a holló, soha már. Internetlakók, Brandus ismét jelentkezik egy vadi új Üdv internetlakók, Brandus ismét jelentkezik egy Akkor foglaljuk ezt. Jézusom, ezt nem fogom megszokni soha. Játszó, el vagyok. Lesz baki barádé. Tudok én ennél szerencsétlenebb embert is mutatni. Hát jöjjön a mi indián... Hát... Igazándiból ugye a scriptekkel operál. Ne játszatok alattam, sipírc. Kis karácsony, nagy karácsony, kisült-e már a kalácsom, a kisült már ide véle, hadd egyen meg melegébe. Ti még itt vagytok?